Készüljetek fel, fiatal barátaim, mert most megnézzük, mi van a tudatalatitokban. Nem érdekel, hogy mit mondasz, kinek szurkolsz, nem érdekel, ha szitja madridista vagy, ha hungarok katalán vagy pannonbajor. Most megnézzük, hogy ténylegesen belül ki az, akit te a legjobb focistának tartasz. Elmondom, mit kell tenned, mert vannak szabályok, amiket be kellene tartani a Isten. Gondolj egy számra 5 és 15 között. Tedd az ujjadat az X-re, és lépjél előre annyit, amennyit gondoltál. 1, 2, 3, 4, 5, és így tovább. De úgy gondolom, ezt nem kell sokáig magyaráznom, mert mindenki érti, maximum Messi nem. Szépen lassan kezdjük is el, jó? Tedd ide az ujjadat, gondolj egy számra 5 és 15 között, és lépjél annyit, amennyire gondoltál. 1, 2, 3, 4, 5, 6, és így tovább. Azt hiszem mindenféleképpen várok egy kicsit. Na, hogyha mindannyian meg vagyunk vele, akkor az indulómezőket én le is veszem, mert azokra már nem lesz szükségünk. Most pedig lépjünk az ellenkező irányba annyit, amennyire gondoltál. Tehát 1, 2, 3, 4, 5, 6 és így tovább, csak éppen az ellenkező irányba. Ha megérkeztél, akkor tartsd ott az ujjadat. Szerintem itt nem vagy. Itt sem vagy, viszembaszomokkal nem foglalkozunk. Ő sem a kedvenc focistád, ő is megy a levesbe. Sőt, még ő is, bármennyire is nem tetszik sokaknak. Most pedig 4-et fogunk lépni. Vagy jobbra, vagy balra, teljesen mindegy, rád van bízva, amerre neked tetszik. A lényeg, hogy 4-et lépni. Először csak szemben 1, 2, 3, 4, utána takarodjál oda az ujjaddal is, mert levágom a fejedet. Na de nem itt vagy. Tudom, hogy nem itt vagy. És itt sem vagy. Hogy néz ez ki, úristen? Sőt, ez a rondaság sem a mi emberünk. Ha elmentél volna a monitortól, akkor gyere vissza a kurva, mert most lesz a legjobb rész. Végre megmutatom neked, hogy ki az, akit te a tudat alatt a legjobb focistának tartasz. Felkészültél? Itt van köztük. Most meg fogom neked mutatni. Véletlenek nincsenek.